külföldi piacokra való kivonulásról 1600 véleményt hallgattunk meg. Mindenkinek nagyon konkrét véleménye volt arról, hogy mit csinálunk rosszul, hogy miért nem ismerik Magyarországot, és hogy mit kéne csinálni, milyen borokkal kéne előre menni, illetve mi legyen az ászlós bor. Erről nem volt senkinek konkrét véleménye igazából ezen találkozunk. Furmint? A furmint lehet egy zászlós bor, de én teljesen más oldalról közelíteném meg a dolgot. Magyarország annyira sokszínű és annyira sokfajta bor készül Magyarországon, hogy nem lehet zászlónkra tűzni egyfajtát és azzal előre menni. Természetesen szemléletmódváltásra van szükség a magyar bormarketingbe, és ennek sajnos ebben a pillanatban, ezen a marketing beszélgetésen a csíráját sem láttam. A szemléletváltásról úgy gondolok, mint egy marketing trükkre, ami olyan borpiacokat célozna meg, ahol Magyarországról már azért van valami fogalom. Beszéltünk itt Németországról és Lengyelországról nevesítve, de lehet a környező országokról is beszélni. Ezekben az országokban már van valamilyen alapja annak, hogy mit jelent Magyarország és mit tud Magyarország, és itt ezekre az alapokra lehet építkezni. De én nem azt gondolom, hogy csillogó honlapokat vagy szép kiadványokat kell csinálni. Én azt gondolom, hogy itt egyrészt hosszú távú, tudatos és konzekvens építkezésre van szükség. Gondolom, hogy egészen más utakon kell eljutni a fogyasztóhoz, mint ahogy eddig mások jutottak el, hiszen a bejárt út már egy unalmas. Gondolom, hogy a magyar bornak egy különlegességnek kell lennie, mert a magyar bor nem tudja ellátni minden nap a külföldi fogyasztót. A magyar bornak egy nagyon-nagyon utálom ezeket a szavakat, de egy trendi, egy cool dolognak kell lenni, ami nem mindennapi, és amit nem tud mindenki. Ez egy titoknak kell lenni. Tehát egy titoknak kell lenni azt, hogy én tudom, hogy a magyar bor menő, a magyar bor jó, és a magyar bor egyébként jó minőségű. Itt egyébként a kézműves borászatokra gondolok, de nagyon-nagyon fontos szerepe van a megfizethető áru és konstans jó minőséget produkáló úgynevezett alacsonyabb vagy tömegboroknak is. Én azt gondolom, kézműves borászatból kiindulva, hiszen egy kézműves borászatot képviselek, hogy kicsi piacon kisebb szegmest kell megkeresni, elérni és lebombázni azzal, hogy mi milyen jók vagyunk. És ezt pedig újfajta, újszerű marketing eszközökkel kell csinálni. Megoldást, kulcsot senki kezébe nem tudok adni, de az biztos, hogy a megszokott és régi, jól bevált módszerek már nem azt, hogy nem jók, mert jók, mert kellenek, de nem elegek. Nem fog semmit előrelépni a magyar bor, hogyha megjelenünk még 3 kiállításon, és még 4 prospektusba bekerülünk. Senkit nem érdekelnek már a kiállítások és a prospektusok, már ott van mindenki. Miért választanák a magyar bor? A magyar bort össze lehet kötni a magyar kultúrával, meg a turizmussal, ez megint egy alapvetés. De össze lehet kötni a zenével. Helyben kell először beszéljünk Lengyelországról, megismertetni a borokat, és aztán összekötni a borturizmussal. Természetesen meg fontos szerepe van, de önmagában nem lehet elkerülni azt, hogy egy helyi szervezettel együttműködve, egy jól menő marketing ügynökséggel együttműködve, aki helyi, az aktuális célországbeli marketing ügynökség, és egy képzett és nyitott gondolkodású magyar delegációval együtt dolgozva valami újat alkossuk. És én azt gondolom, hogy a jelenlegi szervezetek és a jelenlegi feltételek mellett itt még ez egyáltalán nem adott. Még a gondolat csírája sincsen meg arra, hogy valamit másképp csináljunk. Mindenki megpróbál kopizni, utánozni régi módszereket, amiket már mások megcsináltak, és nem tudom, hogy ez mennyire fog elvezetni minket a célunkhoz, amit szeretnénk elérni.